Itt a hal nekem is. Hoppá, Gábornak megvan. Van. Hát azt hiszem, hogy soha rosszabb kezdést, igaz Gábor? Igen, jól indul a nap. Bizonyára sokan emlékeznek rá, hogy Sipos Gábor barátommal volt már egy olyan közös horgászatunk, amelyről akkor film is készült. A Fej vagy írás című hidegvízi horgászatot bemutató filmünk az egyik legnépszerűbb alkotásunk, amely a YouTube csatornánkon látható. Ezt már közel 100-ren nézték meg. Engedjük vissza a halat, Gábor. Most sem adjuk lejjebb, és egy igazán kurrens, számos újdonságot és meg annyi hasznos praktikát bemutató filmmel készültünk. Ráadásul biztos vagyok benne, hogy a közeljövőben nem kell újabb 4 évet várni egy közös produkció elkészítéséhez, ugyanis örömmel jelentem be, hogy Sipos Gábor 2015. január 1-től a Haldorado Team Kft. Főállási munkatársa lesz. A cégünkben a legfőbb feladatai a termékfejlesztés, a tesztelés, a versenyzés és a maximális segítségnyújtás a horgászok felé. Üdvözöllek, Gábor, Kiskolason, a Tóth horgásztavon. A legutolsó közös filmforgatásunk során a te kedvenc vízterületeden, a Moby-Dick horgásztavon horgáztunk, most én hívtalak meg téged ide Kiskolasra, az én kedvenc tesztpályámra, a Tóth horgásztóra. Bízom benne, hogy a nap végére neked is meg fog tetszeni, bár nem egy egyszerű vízterületről beszélünk, sok benne a hal, de nagyon rapszódikus. A sokszor megfogott és visszaengedett halakat egyre nehezebb megfogni, mindig ki kell találni valamit, hogy túljárjunk az eszükön. Főleg hidegvízi körülmények közepette, mint most, bár óriási szerencsénk van az időjárással, annak ellenére, hogy a decembert mutat a naptár, nagyon kellemes, szinte tavaszias időjárás fogadott minket. Köszönöm, Gábor, a meghívásodat, örömmel jöttem. Ez a közös horgászat egy újabb nagyszerű lehetőséget kínál arra, hogy éles helyzetben mutathassuk be a 2015-ös újdonságokat. Külön öröm számomra, hogy ezeknek a tesztelésében és a végleges összetételük meghatározásában már jelentős szerepet vállalhattam. Így némiképp saját gyermekeimnek is érzem ezeket, amelyek nem mások, mint a Fluo Energy etetőanyagok, Fluo Micrometod Feed pelletek, és a nagy kedvencem a Fluo Essencia. Haladjunk sorban, és elsőként kérlek mutasd be az etetőanyagokat. Oké, de előtte fontos megemlíteni néhány dolgot. Lassan 5 éve dolgozunk és horgászunk már együtt, így ennyi idő alatt megtanultam, hogy semmit nem teszünk felelőtlenül, meg gondolatlanul. A 2014-es szezon minden kérdésre választ adott. Több ezer horgász használja nagy megelégedéssel a családalapító aromákat. A megkérdezett horgászok egyöntetű véleménye az volt, hogy szívesen fogadnák és ki is próbálnák hasonló jellegű termékeket. A legújabb alapanyagok és a legfejlettebb gyártástechnológia biztosítja, hogy a halak számára egyre vonzóbb termékeket tudjunk forgalomba hozni. A látvány magáért beszél, ugyanezt történik a mederfenéken, ezért garantált, hogy a halak nem úsznak el mellettetétlenül. Nos, az elhangzottakból is nyilvánvalóvá válik, hogy komolyan vesszük a dolgunkat, és Sipos Gábor barátom neve is a garancia arra, hogy hosszú távon biztosított a Haldorado termékek megfontolt fejlesztése. Nos, nézzük át azt a 4 különböző fajta etetőanyagot. A Fluo Energy név is azt sugallja, hogy nem hétköznapi etetőanyagokról van szó. Egyedi recept alapján készültek, egyetlen eddigi Haldorado etetőanyaghoz sem hasonlítanak. A zöld Afrika és vörösgyümölcs fantázia nevű keverékek többféle pelletőleményéből készültek, és halliszttel vannak dúsítva, hogy csak a legfontosabb alkotóelemeiket említsem. A zöld Afrika zöldalma és fahéj, míg a vörösgyümölcs 10 különböző gyümölcs keverékének tökéletes eszenciája, ráadásul édes-halas ízű. Kifejezetten ajánlottak az intenzíven telepített tavakon. Az ördögűző és megacitrom viszont hallisztmentes keverékek, a fehér színű ördögűző fokhagyma és mandula kombinációja, míg a megacitrom brutál erős citrom ízesítésű. Ezek viszont bármilyen tavon eredményesen használhatók. Mindegyik etetőanyag markáns ízű és aromájú, és elképesztően nagy felhőt képeznek a vízben.
Mindegyikük tökéletesen alkalmas metódtechnikához és hagyományos fenekező módszerhez egyaránt. Egy újabb szép téli ponty a Tóth-tóból. Megvan. Ismerkedjünk meg a következő termékcsaláddal, a Fluo Micrometod feed peletekkel. Gábor, mit kell ezekről tudni? Mindig az egyszerűségre törekszünk, miközben nem engedünk a kiváló minőségből. Az eddig bemutatott etetőanyagokkal, illetve az aromákkal megegyező 4 ízváltozatban kerülnek forgalomba az etetőpeletek is. Mindegyik alapja azonos, amely egy 1,5 mm átmérőjű halas alapú mikropellet, pontosabban baby haltá. Ezt ízesítettük és festettük meg, így mindegyiket a markáns íz és aroma kiáramlás mellett egy színes felhő is jellemez. A vörös gyümölcs vörös, zöld afrika zöld, az ördögűző fehér, míg a megacitrom sárga felhőt képez a vízben. Mutassuk is meg, hogyan kell ezt használni. A világ legegyszerűbben használható pellet mixét tartom most a kezembe, mellyel annyi a teendőnk, hogy a dobozt felbontva maximum 1,5 deciliter vizet öntünk rá, majd a doboztetőt visszapattintva összerázzuk, várunk 5 percet, és már is használható ez a csalogatóanyag. Nagyon kell ügyelnünk arra, hogy pontos vízmennyiséget öntsünk rá, hiszen ha túl sok víz kerül bele, akkor nagyon tapadós, ragacsos lesz az etetőanyag állaga, míg ha keveset, akkor annyira pergős, hogy nem fog megállni a kosárba. Íme egy bekevert állapotban lévő pelletfeed, az az optimális, hogyha kézzel könnyen szét tudjuk morzsolni, és a szemek elválnak egymástól. De mégis egy mozdulattal könnyen össze tudjuk nyomni, és a kosárba préselni. A visszazárató csomagolás segít nekünk abban, hogy horgászat közben ne száradjon ki a pelletünk, ám ha a körülmények olyan szelesek, mint most, akkor további víz, vagy esetleg ízben hozzátartozó aroma hozzáadása segít abban, hogy visszaállítsuk az optimális állagot. Neked milyen módszer során vált be? Hogyan használod? A hagyományos fenekező horgászat és a féder horgászat leghatékonyabb csalogatóanyagai ezek, ám nekem a metódtechnikánál váltak be igazán. De mindjárt megmutatom, hogy hogyan is használom én ezeket, hiszen ha vízparton van a kosarunk, akkor nem fogja megtalálni a hal. Mint mindig az első lépés az, hogy feltűzöm a csalit a horogra, de erről essék szó később részletesen. Ez viszonylag gyorsan megy, köszönhetően a csalitüskének.
roppant egyszerűen használható. Aztán megtöltöm bordákig pellettel a kosarat. Én készítek az ujjammal egy kis vájatot a közepébe. Ebbe az aktuális ízű aromát fecskendezem. Ebbe az aromágyba belehelyezem a csalit és a horgot, majd az egészet lezárom még egy adag pellettel. Enyhén összenyomom, és már is bevetésre kész a töltet. Mielőtt ezt bedobnám, megmutatom, hogyan működik a vízben. Nagyon látványos, hogy milyen gyorsan oldódnak szét a pelletszeme, és hamarosan feltűnik a csali is. Jól látszódik, hogy amint előbújik a csali, egyből olyan pozíciót vesz föl, hogy a hal szinte képtelen kikerülni. Ráadásul, ha a hal odaszív, beletúr, akkor ilyen nagyon látványos felhőt képez. Ez a látvány a közelben lévő összes halat oda fogja csalni gombócunk közelébe. Mikor melyiket használjuk? Az eredetőanyag vagy a mikrometód feed pellet a hatásosabb? Általában nálam mindig van mindkettőből, de a tapasztalat azt mutatja, hogy az etetőanyagra jóval előbb reagálnak a halak, sokkal hamarabb van kapás, viszont a pellettel inkább nagyobb, darabosabb halakat lehet fogni. Ezt az is alátámasztja, amit ma tapasztaltunk ezen a rövid horgászaton, hogy míg én etetőanyaggal fogtam néhány kárászt és kisebb pontyokat, addig te a pellettel szép darabos halakat fogtál. Igen, ugyanezt tudom én is megerősíteni. A sok-sok teszt után egyértelműen kijelenthető, hogy a pellettel egy kicsit lassabban van kapás, de a halméret az nagyobb. Így van. Viszont ha nincs igazán nagy hal, és gyorsan szeretnék halat fogni, például a versenykörmény közepette, akkor nem kérdés, hogy eredetőanyagot kell a kosárba töltenünk. Egyértelmű, de van egy olyan megoldás, ami mindent lefed, ez pedig az, hogy összekeverjük a mikropelletet etetőanyaggal, és egy nagyon tartalmas kosaras keveréket kapunk. Hideg víz ellenére egyébként meghökkentő, hogy milyen erősen küzdenek a halak. A vízhőmérséklete lehet talán 5 Celsius fokos, és mindezek ellenére minden erejüket bevetik, hogy megpróbáljanak szabadulni a horogtól. Na meg a másik fantasztikus dolog, hogy így télvíz idején ezzel a módszerrel ilyen szépen tudjuk fogni a halakat. Ez is jelzi azt, hogy a megfelelően összehangolt végszerelékkel és az apró finomságoknak köszönhetően, szó szerint finomságoknak köszönhetően az év bármely időszakában eredményesek lehetünk. Ha, húzza a féket a hal. Na, ez vajon mi lesz? Gyönyörű szép tőponty. És megvan. A szakál nélküli horog óriási előnye, hogy egy mozdulattal, minimális károsodással a szájából kivehető. Amellett, hogy tökéletesen akad. Az előbb a kosár megtöltése során már képbe került a Sipis-Prisni, mi ezt neked apostrofálva így neveztük el, míg ugye a becsületes neve ennek a folyékony aroma családnak Fluessentia. Ez ugye egy rendkívül tömény, sűrű, pumpás aroma, amelyből tényleg csak néhány cseppet kell, mint ahogy már mutattad te is, az eredetőkosárra nyomni. Az ízek azonosak egyébként a Fluo Flavor aromacsaládban található ízekkel, pont ugyanabban 4 ízváltozatban készülnek, csak jól látszik, hogy ez egy hígabb aromakeverék, amely főként az eredetőanyagok gyors aromásítását szolgálja. De hogyha egy koncentrált pontba szeretnénk ugye a halakat csalogatni, akkor nem kérdés, hogy erre van szükségünk. Annyival egészíteném ki az általad elmondott hasznos információkat, hogy ez egy PVA barát aroma, tehát nem oldja a PVA termékeket, ezáltal a stickmixek ízesítésére is alkalmas,
Különösen ajánljuk boilis horgászoknak. Megvan. Gyönyörű szép tőponty. Ez közel 5 kilós. Kicsit most megkombináltam a dolgokat. Alulra tettem mikropelletet, és a tetejére etetőanyagot. Ez a szerelék körülbelül 15 másodpercet töltött a vízben, és egyből gazdára talált. Tulajdonképpen mindent bemutattunk már Gáborral, csak egyetlen egy dolog maradt hátra, amely nem más, mint a csali. A Haldorado 2015 évi újdonságai között egy Spéci Korn Fantázia nevű termékcsalád is megjelenik. Nagyon népszerűek a horgászok körében egyébként a különböző csali imitációk, vagy ismertebb nevükön a gumicsalik. A 6 különböző ízesítésű édeskukorica, vanília, méz, ananász, eper és fokhagyma hosszas kísérletező munka eredménye. Gábor, biztos vagy benne, hogy fontos a gumikukoricának az íze? Emlékezz vissza, hogy amikor ebbe kételkedtünk mi is, számos kísérlet során tapasztaltuk meg azt, hogy ha mondjuk lecseréltük ezt a gumikukoricát egy azonos felhajtó erejű szivasdarabra vagy technopufira, ugyanolyan etetőanyag mellett a kapások száma drasztikusan csökkent. Meggyőződésem, hogy a halak, amelyek ugye a nedves közegben tökéletesen éreznek minden ízt, igenis érzik a csali kukorica ízét is. Ezért van az, hogy a piacon rendkívül sokfajta gumikukoricát lehet kapni, de azok fogósága meg sem közelíti ezt, mert nem mindegy, hogy amikor kézbe veszed, vagy esetleg megszaglászod, és ha vagy olyan bátor, hogy beveszed a szádba és megkóstolod, akkor ugyanazt a finom ízt érzed, amely általában édeskés, mint amit egyébként a tégelyben, amikor beleszaglászol. Tehát mondjuk például egy eper ízesítésű kukoricánál egy nagyon finom, tiszta eper íz érződik. Egyébként ebben az időszakban az egyik legfogósabb csali pont ez. A másik nagy kedvencem a hidegvízi horgászatok során a fokhagyma. Ez még ami olyan drasztikus, intenzív ízt áraszt magából, amelyet a halak, hogyha az etetőanyag kupac közelébe úsznak, szinte biztos, hogy nem fognak kihagyni. Tudom, Gábor, hiszen én is megtapasztaltam mindezt, csak próbáltam kicsit provokálni. Emlékszem, mikor üres kosára etetőanyag nélkül bedobáltuk ezt a gumikukoricával felcsötött horgainkat, és ugyanúgy megette a hal. Hát én eddig ilyet más gyártó gumikukoricájával még nem tapasztaltam, hogy etetőanyag nélkül is megették volna. Ezt megeszik. Mi a legegyszerűbb használati módja? Neked hogyan vált be? E terméknél is törekszünk a könnyű használhatóságra. Véleményem szerint a legegyszerűbben csalitüskére feltűzve lehet felkínálni. Már is megmutatom, hogyan történik mindez. Természetesen a következő évtől a Haldorado csalitüske is a termékpalettánkat fogja bővíteni. 3 különböző méretben, 7, 10 és 15 mm-es hozban. A gumikukoricához a legkisebb méretű 7 mm-es csalitüskét használjuk. Ez a legideálisabb, ugyanis ez pont olyan súlyú, ami kibalanszírozza ezt a finom kis lebegő csalit. Meggyőződésem egyébként, hogy az egyik legjobb metódhorgászat során bevethető csalifajta. Ahogy az akváriumi felvételek során már látszódott, szinte minden alkalommal az etetőanyag kupac közepében helyezkedik el, oly módon, hogyha a hal rászív, szinte az kikerülhetetlen számukra. A lényeg és a titok mindig a részletekben bújik meg, így nem mehetünk el a végszelék legapróbb részleteinek a bemutatása mellett sem. Ennek a lelke egy 30 g-os Method Flat féderkosár, az ütköző szerepét egy kórum gyorskapos gyöngy tölti be, amely rendkívül praktikus, ugyanis
gyors előkecserét is biztosít. Hogyha ezt a felső golyós részt lehúzzuk az alsó útközőről, akkor egyértelmű válik, hogy ebben van egy kis kampós vég, amelyben könnyedén beakasztható, vagy éppen szükség szerint kiakasztható a horogelőkénk. Majd visszapantintva a helyére már is egy remek ütközőt kapunk. Elérkeztünk talán az egyik legfontosabb részlethez, amely a horogelőke és annak a hossza. Nekem egyértelműen a 8 cm hosszúságú horogelőke vált be. Nem 7 cm, nem 10 cm, 8 cm. Ez az a hossz, amely visszatöltve, a kosárba visszanyomva, azt mondom, hogy 10-ből 9-szer biztos, hogy tökéletesen akad. Persze az akadást egy szakál nélküli, 12-es méretű Guru QM1 típusú jelzésű horog biztosítja. Előnyben részesítem a metódtechnikánál a szakál nélküli horgokat, nagyon jól akadnak, és garantáltan még a legkisebb, legvékonyabb hátjába akadva is szinte biztosan megfoghatók a halak. Ráadásul ez egy olyan könnyű horog, amely a 7 mm-es csalitüskével, lehúzom most a kukoricát róla, amely egy tökéletesen kibalanszírozott csalit ad gumikukorica használata esetén. Itt minden apró részletnek jelentősége van, ha esetleg valaki azt gondolja, hogy a 7 mm-es csalitüske számára túlságosan rövid, és akár ezt a 10 mm-es csalitüskével is könnyebben meg tudná oldani, ne tegye. Már a csalit annyira lesúlyozza, hogy lényegesen kevesebb kapása lesz. Ez egy tökéletesen kipróbált, sokszor letesztelt módszer, amelyet, hogyha pont ugyanígy állítanak össze, mint ahogy mi is használjuk, a fogás szinte garantált. Ó, de jó húzós kapás volt. Aha. Talán az eddigi legnagyobb ponty van a horgomon. Sokat még nem bírtam rajta mozdítani. Megszaladt a part felé, majd megállt. Oha! Komolyabb halnak ígérkezik, ami így húzza a féket. Most állt meg. Na. Most már itt van a félvizen, a tó közepén. Végre sikerült közelebb húzni. Egy nagy lomha testet húzok egyébként. Lomha, az előbb még úgy húzott, mint a gőzmozdony. Most arra szerint meg egy kicsit. Még most is méltatlankodik. A tóban nem egy 10 kg feletti ponty és amúr él. Hát ha szerencsénk van, akkor akár egy ilyen is a horgunkra akadhat. Nem adja könnyen magát. Gábor, segíthetek? Megköszönöm, Gábor, hogyha te is segítesz megmeríteni nekem, mert úgy néz ki, hogy ez természetesebb darab. De szép. Azt a mindenségét, mekkora. Figyelj! Ha nem tudnánk, hogy milyen hideg, alig 5 fokos a víz, el sem hinnénk, hogy ennyire erős a hal. Na, figyelj! Alig fért bele, ez már a miénk. Hát ez az igazi karácsonyi ajándék. Ez az, gyönyörű szép csomagolásban. Szebbet se kívánhattunk volna így a nap végére. Érdemes lesz megmérni. Nézzük meg mennyi. Gyors fotó, méregelés, és már engedjük is vissza. A hal pontos nettó súlya 10 kg 68 deka. Elúszott. Gratulálok. Köszönöm. Gábor, a te zsinórod miért áll így? Hát nem úgy van, ahogy hagytam, az biztos. Neked is halad van, te? Jézusom. Ez nagyon elment. A nagy harci lázban. Gábor nagy halát követően akadt horogra ez a harcos ponty. Nem olyan nagy, de
csinált nekünk egy kis programot így a végére. Egész elhúzta a zsinót másik irányba. Nagyon jó erőben van. De ha már ennyit szenvedtünk érte, már megvan. Jó. Kukorica még rajta. Örülök, hogy a nap végére nekem is érkezett egy termetesebb hal, bár eltörpül az előző matuzsálem mellett. Hát ez jutott mára, elég ez. Visszateszem. Az órámra pillantva mindösszesen fél 4 múlt 7 perccel, de a nap már a látómezőn van, talán még egy 10 perc lebukik, és ránk sütítedik. Hát hiába no, tél van, december vége van. Mindezek ellenére olyan nem hétköznapi élményekben volt részünk, és olyan mennyiség alatt fogtunk, amely még a nyári időszakban is úgy gondolom, hogy igazán megsüvegelendő lenne. Ide összegeznünk a tapasztalatokat. Gábor, neked mely csalogatóanyagok voltak ma a legeredményesebbek? Valóban, ahogy mondtad, ez egy roppant rövid nap volt, de annál tartalmasabb. Nekem ma a Zöld-Afrika és az ördögűző etetőanyagok adták a legtöbb halat, fokhagymás pécikornnal salizva. Míg nekem a mai nap folyamán a Micrometod Feed peletek közül szintén a fokhagyma ízesítésű, ördögűző fantázia nevű adta a legtöbb halat, sőt a legnagyobbakat is, szintén a fokhagymás ízesítésű spécikornnal csalizva. Hát körülbelül összecsengenek a tapasztalataink, hideg vízben valamiért ez a fokhagymás ízvilág nagyon ízlik a halaknak. Hogyha önök is ezzel kezdik majd a 2015-ös év első pontyhorgászatát, bízunk benne, hogy hasonló élményekben lesz majd részük.